A tűzoltók a rendőrökkel közösen dolgoztak vasárnap délelőtt a Tóvárosi lakótelepen. Az egyik 4 emeletes társasház tetejét bontotta meg az orkán erejű szél. Egymás után jöttek a telefonok, úgyhogy ennyit tudtunk egyelőre, hogy szóltak a tűzoltóknak, és ők is ideértek, rendőrség is. Most jelenleg megtörténik majd a kárfelmérés. Én szóltam a Tetőszigetelőnek, hónapi nap folyamán jövünk és felmérjük a hibát. Az orkán felszakította a kátrányos zsindelyes réteget, és a szigetelést is lesodorta a háztetőről. Egy nagyobb tetődarab betörte a társasház egyik ablakát is. Személysérülés nem történt. Később a városgondnokság végezte a leesett szigetelőanyagok elszállítását. Az önkormányzat felajánlotta a segítségét a lakóknak. A szél így tombolt a Velencei tónál vasárnap délben. Seregélyes közelében pedig porvihar nehezítette a közlekedést. Fejérben 100 bejelentés érkezett január 30-án a szélviharral összefüggésben. Megyeszerte utakra dőlt fák akadályozták ideiglenesen a gépjármű forgalmat, az esetek 2/3-ában pedig épületek lemez vagy cserépfedését kezdte meg a szél. A legtöbb beavatkozás Székesfehérváron és Dunaújvárosban, valamint a két megyei jogú város közelében történt.